Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban. A mai napon gyrosz csirkét fogunk csinálni, amihez azt a salátát fogom felhasználni, amit úgymond ingyen kaptam a Lidl-ben egy kupon beváltása által, és ezt csak egy kis joghurttal fogom megízesíteni, max. Egy kis só hozzá, illetve a Lidl-ben nem találtam, meg hát az Aldiban sem, ugye nagyon kerestem ilyen gyrosz pitát, de egyik boltban sem volt, vagy csak én nem találtam. De a lényeg, hogy most egy ilyen lepénykenyeret vettünk végül, úgyhogy ezt fogom berakni a sütőbe, hogy egy kicsit úgy megpiruljon, és így mellé fogjuk enni, mert nem hiszem, hogyha félbevágom, hogy akkor ezt meg lehetne tölteni, de nem tudom, mert még soha nem vettem. Úgyhogy ez lesz hozzá még így pluszban, és természetesen csirke mellett fogok befűszerezni, csak nagyon egyszerűen só, bors, egy kis kömény, csili és paprika, semmi más, és ez lesz a mai ebéd. Úgyhogy lássunk is neki! Ez most ugye csak fél kiló csirkemell, illetve ugye 2 ilyen pita van, de ezek elvileg ilyen 200 grammosak, tehát lehet, hogy amúgy egy is elég kettőnknek, hogyha így elfelezem. Mindegyik fűszerből fogok belerakni egy-egy teáskanállal, illetve hát jó, a csiliből egy picit kevesebbet, illetve már most itt egy kicsit olajjal összekeverem, és akkor úgy kisütöm. Úgyhogy most előmelegítem a sütőt is, hogy a pitákat, vagy hát a lepénykenyeret belerakjam, és a legvégén keverem csak össze a salátát. Picit várunk, míg langyosak lesznek, és amúgy azt csináltam előtte, hogy bevizeztem mindkét oldalát, de tényleg csak annyira, hogy a tenyeremet benedvesítettem, és így lekentem egy kis vízzel. Így amúgy tényleg olyan finom kis ropogós lett, úgyhogy mindig ezt a trükköt használom, hogyha egy kicsit életre akarom kelteni a péksütiket. Akkor nézzük meg, hogy ennek végül milyen a belseje, hogy meg lehet-e tölteni, vagy csak így mellé esszük a gyroszhoz. Igen, tehát hogy nem annyira lehet ezeket megtölteni, úgyhogy ezt most még egyszer elfelezem, és akkor mellé esszük mint köret, viszont szerintem fél-fél elég mindkettőnknek, mert elég masszív. Na hát végül az egész joghurt kell bele, mert azért ez is egy szép adag saláta. Ugye abban bízom, hogy esetleg holnap egyedül leszek itthon, hogy marad pont így egy adag nekem holnapra, és akkor holnap nem kell főzni. Végül az összes csirkét kiszedtem, meglátjuk majd mennyi fog fogyni, de lehet, hogy annyira jól fog esni, hogy elfogy az összes, akkor majd kitalálom, hogy mit eszek holnap. És akkor hozzárakom ide mellé a salit.
Ezt is lehet, hogy kiszedem mind, így legalább minden elfogy. A salátet is mind kiszedtem, így nézünk ki. Jó étvágyat! Sziasztok! A mai napon óvári sertésszeletet szeretnék csinálni, de lehet, hogy nem mindegyik szeletre fog gomba jutni. Nem biztos, hogy vettem elég gombát, de hogyha nem lenne elég a gomba, akkor van még kukorica, vagy van még paprika, valamit megoldunk. A lényeg, hogy eredetileg azt terveztem, hogy ebből a sertés tarjából rántott húsit is csinálok, tehát hogy az egyik az óvári lesz, a másik fele meg rántott húsi, de végül úgy döntöttem, hogy megy minden a sütőbe, és süljön egyszerre, hogy akkor ne szórakozzak itt most pár szelet hús miatt, hogy rántott húsit csináljak. Úgyhogy ezt fogom most csinálni, hogy felszelem a húsit, a gombát ugye külön lesütöm egy kicsit, és a húsi szeleteket is egy kicsit megsütöm, mielőtt megy a sütőbe sajttal a tetején. És amit csinálni fogok hozzá még, az krumplipüré. Lássunk is neki! Hát most ezt így durvára vágom, igazából mármint, hogy apróra, de mindegy, hogy milyen formája van, inkább csak azért, hogy hamarabb ugye megpuhuljon. És úgy abban bízom, tehát szerintem azért ez bőven lesz annyi adag, főleg a hús, hogy 2 napig tudjuk enni, és akkor holnap nincs gond a főzésre. Na és akkor a gombát is ilyen kisebb darabokra vágom, hogy ugye szépen utána, ha megsült, a húsira rá lehessen rakni. Tehát még ezt is így elfelezem. Tudom, össze fog esni nagyon, de tehát ugye, hogy tényleg a szelethúsokra szépen rá lehessen rakni. Én így felkockázom mindig, vagy hát nem tudom, hogy ezt kockának lehet-e hívni. A lényeg, hogy így elfelezgetem. Amit adtam most hozzá, az egy kis sóbos, meg fokhagymapor. Nem rakok bele túl sok fűszert itt, mert a húst is ugye meg fogom fűszerezni, és hogy akkor ne legyen az egész étel túl sós. Na, szerintem ebből nagyon szép kis szeleteket tudok majd szelni. Szerintem miután felszeltem, akkor fogom leszedni róla esetlegesen a fölösleges zsírdarabot, ahol van. Ja, kb. Ilyen szeletek, és igen, itt ugye van egy rész, ami zsírosabb. No, és akkor egyelőre félreteszem. Na, lett 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8, szuper, nagyon jó. Akkor ezt nem csak 2 napig esszük.
A húsok is elkészültek, ráraktam a gombát, és szerencsére elég volt. Egy darab húsit nem raktam ide, mert az ugye a vége volt, próbáltam kilapítani, de ilyen háromszög alakra ugrott fel, úgyhogy ezt ide nem rakom be, azt majd külön megesszük, mert arra nem nagyon tudnám szépen a gombát rárakni, illetve ugye a sajtot. Úgyhogy melegítem már a sütőt, most rárakom a sajtot, oda bemegy, és addig megcsináljuk a krumplipürét. Szuper, sajt is elfogyott. Úgyhogy a kukoricából csinálok egy kis majonézes kukoricát, és az lesz hozzá salinak, illetve lehet, hogy egy-két paradicsomot is felvágok. Először egy kicsit összetörjük, és utána rakok bele vajat, sót a legvégén fogom csak, tehát hogy megkóstolom, és a legvégén rakok csak bele plusz sót, mert most még kerül bele vaj, meg egy kis tej, hogy biztosak legyünk abban, hogy nem túl sós. Mehet még bele só. Szuper! Sziasztok! A mai napon csinálunk egy brownit, mert vendégségbe megyünk, és szeretnék valamit vinni, amit tudunk nasolni. Nagyobb adagot csinálok most, mint általában szoktam, amúgy mindig ezt a brownie receptet használom, most dupla adagot csinálok, remélem így is jó lesz, így ugye tudunk vendégségben vinni, marad itthon is, meg esetleg szülőknek is lehet még adni belőle, szóval nagyobb adagot fogok csinálni, és az első dolog, amit csinálunk, az az, hogy megolvasztjuk a vajat, illetve a csokit hozzá, hogy az készen legyen, és utána igazából minden megy egy edénybe, és úgy összekeverem, és utána természetesen a serpenyőbe, a tepsibe, és 180 fokon fogjuk sütni egy ilyen 25 percig. Na de lássunk is neki. Még gyorsan azt szerettem volna elmondani, hogy kétféle csokit fogok felolvasztani. Az egyik az egy táblacsoki, a Lidlből, egy ilyen étcsoki, és már nagyon régóta van itthon nekem, még a Metróból ilyen csoki pehely, ezt is teszek hozzá. Ezt mindig így a browniehoz szoktam használni, ez egy jó nagy adag, de ez sokáig jó is.
A csokit én most vízgőz felett olvasztottam meg, de ugye a mikróban is meg lehet, csak tényleg oda kell figyelni rá, ugye, hogy ne égjen oda. Sziasztok! A mai ebéd az viszonylag komplex lesz. Fog készülni egy miszóleves, tofuval, amit még az Ázsia boltban vettem, mind a kettőt, illetve fogok csinálni ilyen japán stílusú hamburgerpogácsát, amihez ugyebár vettem a darált húsit, amit tegnap még este kivettem a fagyasztóból. Fog kerülni bele pankómorzsa, hagyma, tojás, szerecsendió, só, bors és egy kis tej, illetve beáztattam egy adag rizset, és ehhez pluszba szósznak fog készülni, hát egy ilyen, hát ők hamburger szósznak hívják, amihez fog kelleni bor, ketchup, tonkatsu szósz, ez is most jó, hogy vettem múltkor az Ázsia boltban, mert ebben már nagyon kevés van, ezt szerintem kb. El is fogom most használni, illetve vaj, ez lesz a szósznak az alapja, és még külön fogok kifőzni egy kis brokkolit, hogy legyen valami zöldség mellé, illetve egy kaliforniai paprikát fogok ugyanúgy ebben a szószban egy kicsit megsütni, mert én a brokkolit jobban szeretem, de hogy akkor a férjemnek is legyen valami zöldség, amit ehet, ezt fogom hozzá megsütni, úgyhogy el leszek ezzel egy darabig, de nem baj, hétvége van, szóval ráérek, hogy most ezzel egy kicsit szöszöljek, úgyhogy lássunk is neki. Egy fél hagyma elég lesz, úgyhogy csak egy felet pucolok meg. Én nem szoktam ehhez a recepthez előre így megdinctelni a hagymát, meg úgy nem is írja ő se. Ezzel is úgymond egy kicsit gyorsítunk a folyamaton, de biztos, hogy nem ront az ízén, hogyha neked van még időd, akkor megdincteled egy kicsit a hagymát előtte.
És először a husit fogom bekeverni, hogy ez akkor tudjon állni egy kicsit, amíg minden mással előre készülődök.
Sziasztok! Ezt a videót egy egyszerű, de kicsit különleges vacsorával zárjuk, méghozzá füstölt lazacot vettem múltkor a Lidlben. Ehhez vettem cottage cheese-t, amit nem tudom, hogy amúgy ennek mi a magyar megfelelője, de a lényeg, hogy ezt vettem. Illetve van egy avokádó, ami most már jól megérett, és ezt a szokásos kis kenyeremet fogom megpirítani, és ebből a 4 elemből fog állni a vacsora, úgyhogy ezt gyors össze is dobom, és akkor búcsúzom is mára. Ez nem tartott sokáig, de mégis egy kicsit különlegesebb és más ízeket eszünk, mint a szokásos felvágottak. És ezzel én búcsúzom is ebben a videóban, remélem, hogy tetszett, mint mindig. Megköszönöm, hogyha lájkoljátok, illetve, hogyha még nem tetted meg, iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!